Sziasztok! Sziasztok! Én ugye Andi vagyok, itt van velem Alice. Igen. És ebben a videóban felkészülni vigyázz, mert videónkat fogjuk megcsinálni. A kihívásokat. Igen, amit egy ember írt, és annak nagyon köszönjük. Igen. 100-szor is. És annak a nevét majd nem fogjuk, azt nem mondjuk el, mert ugye van nekinek sértő, nem tudom, na. Az a lényeg, hogy megcsináljuk most ezt a videót, akkor kezdjük is el. Na, az első A jég és só kihívás. Igen. Na, mi előkészítettük, úgyhogy hoztunk papírzsapit valahol. Tessék, én szét is nyitom, mert már halok meg. És le lehet tenni? Igen. Úgy nyitott szét. Itt van a sónk is ebben a dobozkában. Kell egy kortyvíz. Fel kell készülni, mert én még sosem csináltam ilyet. Én csináltam, és nem igazán jó érzés. Én nem tudom. Na, add ide a jobb tenyeredet. Tenyere. Tekén is? De így csinálni, Alice, így. Tekén is? Várjál, mit tegyek. Várjál. Én a jobb bal kezembe teszek. A só? Íme. És itt a jég. Nem tudom, látszik. Ez miért van kiőve? Mindjárt megmutatom. Ha de nem mutogass, jó? Na, akkor ezt a liszt elveszed. Jaj. De? És mindjárt teszed a tenyeredbe. És ki, és né. Gyere kicsit. Nekem már cseppeg. Itt az asztalra vidd, hogy aztán tudjuk letörölni. Szúr! Nem fogok! De nagyon rossz! Most nekem is csöpög. Andi lesz! Hogy kell zsepi, akkor még adom. Andi, ki akarom szedni? Tessék, itt van. Andi, én ki akarom szedni? Ott van a papi zsebben. Szedhetem? Igen. Ennyi volt? Leszedhetem? Leszedheted, ott van a papi zsebben. De egy sót! Jézus! De nem tudom. Úristen. Só. Csak só. Várjál. Jézusom, mi a izé? Akkor mindjárt is jövünk. A következő merés. Jár. Hát a következő merés, azaz énekeltek. 1, 2, és boldog vagyok most már, baby. Ezt el kell mondanom, tőlem nem kellett kérni, csak úgy jött a vonzalom. A nagyobb mindenem, a nagyobb kincsem, hogy mellettem vagy. Az életem egy álom lett. A minden... Nem tudom. se. Mindent megtettem, amint rád néztem, tudtam, hogy kell ez, baby. A következő merés az, rajzoljátok le magatokat csukott szemmel. Elkezdted? Nem. Várjál, add ide a kendőmet. Azt a rózsaszínt. Rózsaszínt csak. Na, de akkor én kellene videózzam, nem? Vagy... Igen, de nem lehet megfordítani a kamerát, nem? Nem. De akkor innen felveszem, és akkor úgy tartom. Jó. Na, most. Akkor itt van Andi velem, becsukott szemmel. Igen, nem látok semmit, higgyétek el nekem. Itt egy üres papír, és kezdhet belé. Na de jó, de... Én tartom, ne aggódj. Jó. Akkor az egész testemet, vagy csak a fejem? Mindegy, csak Az a fejem. Mindegy. egész tested. Nekem kell szempilla. Ja, nincs órom. Szemöldököm sincs. Nincs vállam, de kell egy váll, és így lehull a hanyam. Ja, nincs fülem. És kész. Na. Következő. Hát ez nagyon jó lett. Hát ez mondjuk úgy, hogy látszott amúgy? Ja, hát még egyszer megmutatom. Hát Andika Pancsiszka. Andi a műalkotása így néz ki. Hát ebben tökre hasonlítunk, mintha testvérek lennénk. Na ide visszatér. Tedd vissza. Jó, ide 2 szám, ide száj, ide haj. Akkor ide
nyak, le, karom, lábaim, mérkar, akkor ide csináljunk talajt, és csináljunk virágokat, például kicsi szárot neki, és csináljunk ide egy pillangót, menü. Kész. Úristen! Hát, ilyen lett a műalkotása. Úristen. Hát, még egyszer mutassuk meg. Nem látszik. Vagy akkor én mutasd. Itt van a műaliszka. Bennem egy Műaliszka? műaliszka. Fogom a kezembe a virágot, meg A következő merés az az, hogy táncoljátok el a Gangnam Style-t. Hát, Na, elindítottam. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Oppan Gangnam ez hogy nézett ki? Visszanézve, tuti rosszul lesz, el fogom sírni magamra, mindegy. A következő az, hogy nyaljatok meg egy legközelebbi tárgyat. Egyet hiszem. Ja, én is. A következő merés az, hogy ígyunk. Most eljutott. Most, jó? Akkor a következő, hogy a hányadik? 6. hogy ígyunk lefele. Ígyunk fejjel lefele? Hát ezzel az a helyzet, hogy nem tudjuk megcsinálni. Mert nincs olyan hely, hogy megcsináljuk, és... Ja. De azért megpróbáljuk el. Próbáljuk meg szerintem. Próbálj meg, de... Addig. De akkor... Kezdjük. Ennyi. Akkor kezdj a Liz is. Lement. Na, a következő az, hogy csináljunk teleshopot. Teleshopot. Elege van már abból, hogy egyfolytában büdös. Itt van az új violettás 3000 spray, ami ez a műalkotás nem arra jó, hogy nagyon szép érzetet ad a testnek, és nem csak erre jó, hanem másra is. Légy fújáslak, és meg fognak dögöntőre. Igen. Ha legyek. És nem csak bizony erre, nem a házat is illatosítsa, és nem csak erre, kíváncsi vagyok miért, a hóna aljára is jó ez a műalkotás. És, hogyha most rendel, Akkor 2 kap. Erre a 0766666666 számra hívjon most, és kap ebből 3. És nem csak ezt kap, hanem mást is kap. Kap hozzá egy hátvakaró ceruzát, ami ez a műalkotás. A hátvakarásra nagyon jó. És nem csak ezt kap. Kap egy krémet is az arcára, hogy ne legyen pattanás, és mit is szer, és tudja mi az arcán. És ez testápolásra is jó. Úgyhogy, ha most rendel megkapja mindezt a 3 terméket, és ebből a sprayből még pluszba 2 kap. vagy 3, ha most rendel. Ha most rendel, Most. rendel, most ebben a nyomban, a 07666666 számra, akkor 3 kap ebből. Ez egy kihagyhatatlan ajánlat. Most. Adi nézi, hogy van-e hagyma. De ezt a fokhagymát úgy fogjuk megenni, hogy nem iszunk semmit, nem iszunk semmit melléje. Meg kell enni, egy kicsit megsír. De nem mondtuk be, hogy mit kell.
mondtuk, hogy meg kell együnk egy geresz fokhagymát, és akkor az abban, hogy egy piszkosul nagy volt, és akkor kaptunk. És hát fele. Igen, fele. Na, mindegy. Egész jó, míg le nem nyeled. Semmi. Nem értem. Nekem még a torkomat is csipi. Nekem is. Jó, nem volt húza. Nem. Hát rúzsozzuk ki csukott szemmel, bekötött szemmel magunkat. Na, akkor itt is van rúzs. Andi csukott Hol szemmel. mondom rá? Itt a rúzs. Oké, vagy kötették, hol vagy Alice, hol van a szád? Tapogasd ki. Nem tudom. Az a rúzs. De. Na. Hol van? Látszik amúgy a képbe? Jaja. Itt van. Hol van? Menj elég, jó? Nem, még kell! Jó. Nogi, kamar lejön. Tudom, hogy itt jó erre. Csinálom. Jó. Na. Ennyi. Nem, még kell, még kell. Andi. Normálisan rúzsod. Jó van. Na, leszedheted, így nézek ki. Oh my god. Így nézek ki. Jól néz ki. Jó, Na. most én jövök. Most én. Várjál, most én békötöm a fejed. A fejemet, jó. Békötöm. Várjál, kössem rá a szemedet. Várjál, Alice. Jó magam. Na, akkor kezdjük. Jaj. Mi lehet? Letörődtem. Na, fogd meg. Hova? De törik le a rúzs. Zolikám, vagy meg? Te szám, vagy meg? De tudnád. Hol van? Jó! Ennyi. Leveheted? Csak betűs. Visszavárjuk. Leállítottad? Na. Állítsd már le. Annyit ki fog nyílni. Még egy kicsit pirosak vagyunk. Nem, amit a B vágtak volna egyet ide néző. Így, és akkor te is. Na. A következő merés az, hogy írjátok le nevetket bal kézzel. Ugye én jobbkezes vagyok, ő is jobbkezes, úgyhogy bal kézzel fogjuk. Csak nem tudom, milyen pixet válasszak. Ceruzával jól. De hol van a ceruzám? Az előbb itt volt. Köszi! Na akkor videózz le, létszi. Jó, tényleg bal kézzel kell, akkor lássuk, hogy is megy ez. Men. Lássuk. Hogy van? Na, Ezt hogy kell írni? hát ez így van. Most Andi ez akar kijönni belőle. Hát ez a java, a színe a javából. Na, akkor most... Alice. Ja, a bal kézzel. Mert? Aha. Így. Alice, annak is a hegyit tör ki. A. Kicsit gyorsabban ember, mert én már 2 perc alatt leírtam. Lehet, hogy 10 másodperc. Jézus Máriát, ez hogy néz ki? Sekelek bumcsika. Na ennyi lett volna ez a videó, hogyha tetszett, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel. Sziasztok!